Tehát ezzel a dallal kocsortra szeretnének kedveskedni a Gyula, a Krisztián és a Timi a kedves édesanyjuknak, a Gyöngyinek a 46. éves születésnapjára, a legjobb édesanyának a világon. És ezzel a dallal szeretnék azt nekik kifejezni, hogy mennyire szeretik, és hogy mennyire fontos nekik az életben. Fogad Gyöngyi nagyon sok szeretettel a kedves családodtól ezt a dalt. Legyetek szerencsések egy életen át! Egy szó elég, már tudjuk rég, hogy a legjobb anya a miénk, a mi anyukánk, megadja mindazt, mi jó nekünk, és mi tiszta szívből szeretünk, mert övé a legnagyobb tisztelet, ami jár. Szeretünk mi téged nagyon, édes anyám, legyen boldog az életed. Anyánk, ezt kívánjuk neked. A te két szemed, az nekünk a fény, mihez ezer csillag is kevés. Gyöngyinek, te 6 éves vagy, az Isten éltessen tégedet. Köszönt téged a 3 szép gyermeket. Nagyon szeretek téged, te vagy nekik a mindenük, és tiszta szívükből szeretnek. Mert tiéd a legnagyobb tisztelet, ami jár. Boldog születésnapot kíván a család, legyen boldog az életed. Anyánk, ezt kívánjuk neked. A te két szemed, az nekünk a fény, mihez ezer csillag is kevés. Egy szó elég, már tudjuk rég, hogy a legjobb anya a